Sziasztok, itt vagyunk ismét a Get Famous sorozatba. Az előző részben nem jól mondtam, mert nem Get to Famous, hanem Get Famous. Ez azért van, mert ugye előzőleg én egy kiegészítővel játszottam, ami a Get to Famous volt. Ez egy ilyen mod volt. Amint látjátok, átalakítottam a házát Pippernek, tehát mostantól azért úgy gondoltam, hogy tehát nem akarok gyűjtögetni neki, mert az nagyon sok idő, nagyon sok játékidőt vesz el, viszont sok mindent szeretnék kipróbálni, ezért én magam csináltam neki szobákból házat, illetve az udvart, és akkor ez lesz neki a kezdő háza mondjuk, hát nagyon szép kezdő háztény. Csak szerettem volna valami lehetőséget is adni, nem pedig ilyen unalmas, hogy pénzt gyűjtök, meg majd lesz valami. Ugyanis, mint láttátok, nagyon sok minden, nagyon sok pénzbe kerül, ami sajnos, hát elég sok játékidőt vesz igénybe. Hát nyilván az olyan is van, azt is jó. Winterfest van, Pippőnek ezt most sikerült, ugye csináltam neki, csináltuk, de adtam vele egy ételt, és ez most kipipálódott, a házat már feldíszítettem vele. És akkor most jöjjön, tusoljon le. És akkor azt gondoltam, hogy utána elvinném Pippert egy... Ez a sorozat arról szólna, hogy a várost körbenézzük, hogy mik vannak. Egy ilyen városnézés lenne. Tettem neki egy kutat is ide, mint látjátok. Azt hittem, hogy valamit küldött ez a... Vagy munkát küldött. Lehet egyébként. Ugye azt a telefonon tudjuk megnézni. Ez olyan szép ez a fürdőszoba. Ezt most nagyon jól megcsinálták. Közben átváltoztattam a haját is neki. Próbálok a kiegészítős hajat, próbáltam kiegészítős hajat tenni bele. Utazzon el. Egyedül. Geronimoval most nem beszélget. Jó, itt is vagyunk, és szerintem először is menjünk el a parkban, Ward Parkban, Nemzeti Parkban. Kezdjük el vele. És persze majd a többit is csinálunk a parkban. Hát, amint látjátok, az egy pici park. Igazából most nem is olyan szép, mert hogy tél van. Ó, ott van valami. Most akkor ássa ki. Na, nem kattintottunk, rákattintottunk. Közben nézzünk széjjel. Mik vannak itten. Ugye, amint látjátok, tele van még mindig autóval, amit látom, itt is lakóautó. Nem tudjuk, ez milyen épület. Lehet, hogy ez csak dísznek van ott, nem tudom. Aha, itt a sétány. Itt is autók. Milyen autók, azokat nem is. Ezek úgy néznek ki, mint az ilyen paparazzi autók. Vagy stúdió autók. Olyan épületek. Hát, mint látjátok, most egy árva lélek sincs itt. Nem tudom miért, pedig hát délután egy majdnem 2 óra van, tehát elméletileg, na, ott már van egy ember. Kiásta a kapszulát. Hát úgy látom, ebbe a parkba sok minden nem lehet csinálni. Gyönyörű szép az a vízesés. Van itt egy, nem tudom mi ez, szobor. Itt vannak ők. Kiásatom vele. Hát, ha találunk be, igazából pénznek most nem kell.
már megszokásból kattingatok egyébként arra, hogy kiássa. De kik ők? Én nem lehet rákattintani, vagy... paparazzi Jackson Walton. Paparazzi, igen. Akkor valószínűleg azok paparazzi autók lehettek. Jó, hát akkor barátságos bemutatkozás. Ő is paparazzi. Nagyon jó. Hát akkor neki is mutatkozzunk be. Kellenek az ismerősök. Ha jól emlékszem, akkor be kell mutatkozni pár embernek. Közben átraktam, ugye parti arcot tettem életcélnak, mert először úgy gondoltam, hogy sokkal könnyebb végrehajtani, és akkor utána lehet a másik. Először ismerkedjen, ismerjen meg embereket, és ugye mivel belőle sztárt akarunk, ezért úgy gondoltam, hogy először is megismertetem emberekkel, hogy hát ha jönnek majd sztárok is, és akkor a munkájában majd segítenek. Igen, mutass be magad 10 szímnek, meg legyen 3 barátod, ebből egyet teljesítettünk mind a kettőből eddig. És akkor tökéletes házigazda bónusz fogunk kapni, hogy minden, ha csinálunk valamit, akkor mindig tökéletesek leszünk. Tökéletes házigazdák. De hát túl sokan nem mozognak ebbe a parkban. Most vagy azért, mert tél van, vagy egyébként. De úgy látom, hogy itten semmi sincs, úgyhogy azt gondoltam, hogy akkor elmegyünk egy másik helyre, elutazunk. Egyedül. Itt is vagyunk. Hát, valamelyik házat nézzük meg szerintem. Bailey Moon, ugye ez valami sztárnak a háza, nem tudom, hogy be tudunk, az a miénk. Ez ugye a szomszéd, aki bejött hozzánk. Hát akkor menjünk ide szerintem. Aha, oda is, hát akkor marad ez. Nézzük meg itt mi van. Na akkor meg is érkeztünk, megnézzük ezt a szép házat, bekopogtatunk az ajtón. Hát ha beengednek. Nem tudom, egyébként lehet ugye, hogy nincs itthon senki, feleslegesen jöttünk. Ja. Ja, hogy ezek, tehát ugye ez egy, ugye sztárnak a ház, és hát nem lehet csak úgy bekopogtatni. Aha, tehát előtte meg kéne ismerni. Mondtam, Steve Tab. Körbe akarok nézni így is. Aha. Ó, de jól néz ki. Aj, de kár, hogy tél van, és ilyenek a fák. Már alig várom, hogy tavasz legyen. Jól van. Ott van ugye a kis tavacska. Így is körbenézünk egy kicsit. Simán csak Tabbal. Hát mit nem mondjak, jól néz ki. De úgy látom, van valaki a házban, vagy csak tévé szól. Aha. Ugye ez még szebb lenne, hogyha tavasz lenne, vagy ősz, vagy nyár. Hát de pont tél van. Na, nem tudom, a ruhája az miért olyan. Na, beengednek? Ja, nem, azt hittem. Be tudunk menni. Kap-kap, van itthon valaki? Nem, hát csak nem tudunk, pedig próbálkoztam, hát ha. Igen, ott vannak, ott látom, ott az ablakban, hogy ott ül valaki, látjátok? Nézze a tévét. Jól van, hát akkor nem tudom, mit csináljunk, hogy most lehet, hogy mehetne haza. Igazából nem jön itt senki, nem mászkál senki. Vagy elmehetnénk másik helyre. Na nézzük. Egyedül, persze. Akkor a következő, ugye ezt a Starlight Boulevard, vannak a csillagok utcája. Fitness, egy konditerem, hát, múzeumban.
Na, legyen ez a stúdió. Azért, mert itt a hátra megfordulnak celebek tutira. Még nem találkoztunk celebekkel. Aha, hát jól néz ki, mit sem mondjak róla. De frankó le van kerekítve ez a kerítés, de el van zárva. Ja, hogyha csak három csillagos, ez egy VIP exkluzív szoba, és csak hármas csillaggal tudunk bemenni. Aha, és nekünk meg nincs semmilyen csillagunk még. Közben itt limuzin. És hova megy a szívem? Aha, megnézi a csillagokat, gondolom. Az utcát. Azt hittem van valami külön interakció rájuk, de nincs. Ezt a ruhát át fogom neki majd cserélni, mert borzasztó idegesítő, hogy az a ilyen hibás. De most ugye a ruha, vagy a harisnya, vagy a csizma. Mondom, meg akarom változtatni a ruháját, mert nagyon idegesít ez a ruha. Majd ki is fogom lehet venni belőle, vagy kicserélem. Elméletileg átöltözött, csak azt nem látjuk ennek a látszatát, hogy átöltözött volna. Tehát mire átöltözik, mindenki elmegy innen. Szuper, na. Jött egy új, Catherine Caliente. Ugye Caliente család is már a Sims 2 óta benn van a... bent van a... Sims-be. Na, átöltözött végre. És kicsit megnézem, hogy mi van, hogy esetleg lehet-e valahova menni, vagy van-e valahol valaki. De... hát... vízesés, vagy hát ez a szökőkút. Ott megy ugye a Caliente. Hát ennyi autó, hegyek. Jó, akkor mutatkozzunk neki barátságosan, megint kényelmetlenül érzik magukat, én nem tudom miért. Állj meg! Az-e? Ó, hát milyen csillogó, villogó. Jaj, hogy a... Várjátok csak. A csillogó villogó lehet, hogy egy sztárat... egy sztárnak a... hogy ismerve? Ismérve? Végül sztár csillogás? Hát igen. Aha, és hogyha... még kikapcsoltam az csillogó részt, mi van? Ki lehet kapcsolni, ne csillogja, vagy mi? Mint egy lámpát. Hát ez egy kicsit furi. Aha, biztos, hogy az előtt nem láttátok. De egy jobb oldalt ott az egyik elkezdett ujjongani, aztán bealudt. Ott van. Hú, már paparazzik vannak. Igen, akkor ez egy, valószínűleg egy sztár lesz. Nem is kicsi, ha ennyire paparazzi meg innen. Ó, nagyon, nagyon fotózzák. Na. Meg vannak őrül. Igen. Nagyon vigyorog, mert találtunk egy sztárt. Na. Nem csináltok semmit, nem lehet, nem. Jó, lefotózza, oké, és... ó, ez egy négy csillagos sztár. Az igen.
Jó, hát akkor kérjen tőle képet, vagy szelfizzenek egyet. Mi lehet az, hogy itt sztárhegyek vannak, kérem. Úgy látom, hogy jó helyre jöttünk itt, aztán lehet sztárt találni. Ismerkedni. Ha most mondom, nem, akkor ki egy autogramot. A csaj nekem olyan ismerős. Elől. Hát elég nehéz az interakció, elég nehezen jön be. Na, és azt is egy autogramot, vagy? Meg is írod, vagy nem? Most meg vagy azt mondod, hogy igen. Most meg elhárítja. Ott is, tessék, kettő sztár is jött. Nagyon csillognak. És fölmentek oda, láttátok? Úristen. Atya, atya. Na, azt láttátok, ki lehet kapcsolni. Jó, akkor nem tudom, amit... Segítson. Az jó. Jó, akkor öleljük meg. Nézzük, az mit szól. Kicsit barátkozóak vagyunk, nem ellenségek. Ó, ő is egy négy csillagos sztár. Akkor ő vele is szelfizhetünk, mert úgy látom a másik nő nem akar semmit. Nem enged. Vele is selfie, selfie, selfie. Na, nem. Hát nem igazán akarnak selfizgetni. Mindennek nemet mond. Torn vagy törn. Akkor adj egy autogramot legalább, a sat. Nem. Nem ad autogramot, de hát miért nem ad nekünk autogramot? Most akkor előtt a barátkozni kell vele, de hát nem nagyon tudunk vele barátkozni. Akkor egy sikító frász kap majd. Hát is lehet, de a barátkozáshoz. Katrin Kalient, ez egy fan, tehát egy rajongó. Három színnek bemutattuk magunkat. Nem is nagyon akar egyébként felmenni, valami van a géppel. Aha. Azt akarom, hogy hát ha most ugye ezt ha átrakom, ezek megmaradnak, és akkor találkozunk két sztárral. És akkor az már meg lenne. És akkor szerintem ezzel megszereznénk az első pontunkat, a sztár pontunkat, ezt a fémpörköt. De úgy látom, hogy semmi interakciót nem lehet itt végrehajtani, nem tudom miért, hogy most ez szintén egy bug, vagy valamit nem csináltunk jól. Nyilván majd rájövünk erre is. Tehát borzasztóan kell pisilnie neki. Ja, megnézem, hogy van-e valamit, ahova el tud menni. Nem látok semmit. Nem, nincsen. Nincs, nincs. Jó. Hát akkor nincs más választásunk, haza kell menni a Simnek, és ott tud. És akkor ezt a részt itt hagynám abba. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek, és akkor találkozunk majd a következő résznél. Sziasztok!